Sziasztok, és most egy mikrofont fogunk megnézni a Samsungtól, ez a Samsung Meteor, azt hiszem, igen. És először beszéljünk a dobozáról. A doboza ilyen telefondobozhoz hasonlítanám igazából, van rajta elől egy nagy matrica a mikrofonról, és 3 oldal. Ez így bemutatja igazából több irányból. De akkor bontsuk is ki. Megpróbálom úgy, hogy is lássátok. Elég jól néz ki. Na, akkor itt először látunk egy USB-t, ez szerintem egy micro USB-ja, és maga a mikrofon. Akkor először kiveszem a mikrofon. Ami jó nehéz, hideg. Van rajta 3 ilyen kis láb, és egy ilyen kis csavaró tud, ez szerintem a hangerőt fogja állítani. És van középen ennek a hangerőnek a állító cuccán egy ilyen kis gomb, ami még nem tudom mire való. A hátulján van egy hogy hívják ezt a csatlakozót? Mindegy, ez nem a micro USB, hanem a másik. Ezt jól lenne tudni, na mindegy. És akkor itt van még egy jack. Igen. Azt nem tudom, hogy az jó megoldása, hogyha így fölhajtva használjuk, mert ugye így elfog mert itt meglátjuk, akkor itt ugye vannak ezek a csíkok a mikrofonnak. Na de hogyha ezt behajtod, akkor takarásban van. Szóval ezt így nem is hiszem, hogy úgy gondolták, hogy ezt valaki így használja. Pedig itt van alatta ilyen igen. Ez is menetes, és szóval ezt így valamilyen állványra föl lehet tenni. Vagy nem állvány. Vagy hát de végül is állványnak mondhatjuk. Fölül nem hiszem, hogy úgy ajánlott, nem tudom. Azt tudom, hogy ez ilyen nagy teret tud venni, mondjuk úgy. Na, akkor térjünk rá a doboz többi tartalmára, ezt eddig ide lehetetlen. Akkor itt van egy ilyen kis papír, ami a boltnak a matricája, ezt ide leteszem. Ja, 4 darab matrica a boltnak. Azt majd linket rakunk alulra, hogy mi. Vagyis a bolt, ahonnan rendeltük. Amúgy ez a doboz, ez nem is izé. Ezt elég okosan megcsináltak azt, hogy minőséginek tűnjön, mert ugye ez egy ilyen karton izé, ami be van vonva ezzel. De végül is mindegy, ez is jó. Akkor ezt kiveszem. Akkor ez így. Itt egy ilyen kötek. Ezt is ide teszem. És akkor itt még van egy ilyen szivacs, sőt ez egy ilyen szütyő, amiben gondolom tartatjuk a mikrofont. Ezt bele is rakom. És akkor itt van egy használati utasítás. Igen, ez a kis könyvecske. Akkor itt van még ez nem tudom mi, de nem is érdekel. Ez csak valami Samsungos, nem tudom, reklámkártya. És ez is. Hát akkor így ennyi volt a doboz, a mikrofon is. És akkor most jövünk egy teszttel, összehasonlítjuk a régi mikrofonnal, csak nem tudom a réginek a nevét. Mindegy, majd ott lesz egy kép a mikrofonot, meg erről. Mindjárt jövünk. Na ez most a régi mikrofon. És ez akar lenni igazából a hangteszt. Hát körülbelül ilyen 40-50 centre van most a mikrofon. Úgyhogy, ja, ennyi. Na és ez itt az új mikrofon, a Samsung Meteor. Körülbelül ugyanúgy beszélek szerintem, mint az előzőben. Most is körülbelül ilyen fél méterre van egyébként. Szerintem teljesen jó. Hát a székben ugyanúgy hallatszódik minden. Na srácok, ennyi lett volna ez a videó, reméljük tetszett. Hogyha tetszett, akkor nyomj a feliratkozásra, ami majd ide teszek valahova, illetve lájkold a videót. Köszönjük a figyelmet, sziasztok!